A szoknyájába kapaszkodik. Próbálja erőltetni magát. Iskazodás. Na, az előbb már Sikerülni fog. ment. Jó, de ügyi vagy. Elfáradtál? Aztán. Isten mondja hasonló. A keze, az a fránya kéz, az az útban van. Na? Nem jó. Nem De, kezem. nem. Az előbb is így volt szerintem, és akkor húzta fel és kivette. Nem, maga alá kéne tennie. De finom az a takaró. Igen, vérges lesz, nem sikerül. De most próbálja máshova tenni. Menni fog. Ez az. Húzd ki a másik orr. Nem az előbb a fejét magasabb emelni, hiszen elfáradt a háta egy kicsit. Lehet. De próbálkozik. Becsülöttek. Jól lötyög a kamera. Nagyon beszorult most a karja alá. Igen. Az előbb nem volt ilyen könnyen énelt. Na? Egy kicsit is a fentebb húznál. Hát a nyakánál? Nézd csak. Hol van az a kar? Kukucsi, na ez az! Nézzél csak erre, és mosolyog. Jaj, de édes vagy, hát nehéz meló ez. Ez az. Már csak egy kicsi hiányzik, Kukucsi. Ez az! Megvan. És holnap lesz 3 hónapos. Na, megünnepeltük. Gú. Másnap fordult 3 hónaposan. És ő is örül neki. Örülsz neki, Kukucsi? Nézd már ide. Szia! Örülsz neki? Másnap fordultál. A nyelved is kilóg annyira, és mosolyog. Hát szia! Szia! Ja, de ügyi bogyó vagy. Szia!